Miss King? Gaspáik! Hát te mit keresel itt? Valamit végig kell gondolnom. Ez a legjobb hely rá. Szerintem is. Különös. Gyerekkoromról próbálok írni. Ide jártam iskolába valaha, ebbe a tanterembe. Nézze csak. Gulliver utazásai. Mikor először kézbe vettem, akár görögül is lehetett volna, úgysem értettem. Miss King tanított olvasni. Olvastam ezt, meg vagy 100 másikat. Megdolgoztál érte, Gus. Én csak az útirányt jelöltem ki. Azelőtt csak az érdekelt, hogy tele legyen a hasam és meleg legyen a szobám. Voltak álmaim, de álmok maradtak. Itt kezdtek valóra válni. Félek, hogy elvesztem az álmaimat. Abban én egészen biztos vagyok, Gus, hogy szép jövő vár. Nem nekem való munka egy luxusszálloda irányítása. Ó, te mindezt meg tudsz csinálni, amit akarsz. Nem azt mondtam, hogy nem tudom. Nem akarom, ez az igazság. Mr. Tremaine, ő igen. Csak úgy ragyog a szeme, ahogy a szállodájáról beszél. Vagy ott van Matt. Az ő szeme akkor ragyog fel, ha a nyílt tengerről beszél. Miss Kingé, ha a tanításról, vagy az írásról. Felicity, csak látta volna tegnap este. Neki mindenképpen orvosnak kell lennie. Elhivatottsága van. Nekem nincs. Én Felicityért éltem. Elsősorban miatta vállaltam fix állást a fehér homok szállodában. Hogy elvehessem. Ez nem az ő álma. Miss King, nem tudom, hogy mit tegyek. És én nem tudom, hogy mit mondjak. Boldognak akarlak látni mindkettőtöket. Nagyon büszke vagyok Felicityre, mert nagy dologra készül. És büszke vagyok rád is, Gaspáik, mert nagyon nagyot léptél előre. Csak annyit mondhatok, nézd magadba. Gondosan mérlegelj, csak okosan. Köszönöm. Isten áldja.